elindította a felvételt. Édesanyám sajnos elindította a felvételt, de nem ez. Figyelj, Gedát, amint magyarázkodik. De valahogy nem az erősségem. Most mit csinálsz? Most kameráz. Jó, azt hiszem ez lesz szintén kitörölve. Nem baj, kamerázza nyugodtan. Ja, igen. Majd küld át, Gerda, jó? Tessék? Majd küld át. Jó, majd föltöltöm, de hogyha tudod, ilyen 2 perceseket csinálsz, akkor nem gond fölrakni a YouTube-ra, mert amúgy marha sokáig tölti, ez a baj. Utána mászott. YouTube-ra rakod fel? Igen. Mert akkor... Ott szokott ő is keresni ezt Tényleg? Persze. És mi a címetek? Vaka Vaka. A címünk? Hát házi manka. Házi manka? Igen, házi manka, azt hiszem vékezet nélkül is. De a tányérban az nagy, dugja bele. a H meg az M az nagy. Az ilyen izéken szokott az lenni a nevem, az ilyen fórumokon. Házi manka vagy? Anyu, ne már! Megörökítődik, hogy beszélsz anyáddal. Tartod fejjel? De fejjel lefelé tartod. Most ebbe ez a Izgalmas, plána, persze. igen.